Támogatónk a Makma. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok! Két olyan autót hoztunk, amiről megint gondolom az lesz a műsorban, hogy megint a BMW-sek, de hát nem tehetünk róla, nem a sajátunk, hanem felajánlották a ismerősök ismerősei, akik nézik a műsort, és innen is köszönjük nekik, hogy idehozták, és itt félre is nézhetek, meg ott vannak a kamera mögött. Két... A Mercis barátunknak és ők a Mercis barátunknak a barátai, tehát hogy ők azért meg vannak sérülve ott, mert a AMG GTC tulajdonosa hozta a két srácot. Egy M2 Competition és egy olyan M3 E92, ami hát akkor volt M3 E92, amikor megvették. Azóta meg egész más. Az M2-vel fogunk kezdeni, ami nekem egy nagyon-nagyon nagy kedvencem, és ő sem. Ugye, ő sem. Tehát akkor mondjuk, hogy mi van a sem mögött. M2 Competition. 520 lóerővel, ugye jól mondom, 20, igen. 520 lóerővel. Ugye ez csak hátsó keréken. Igen, és ugye ültetve is van, ugye kipufogó rendszer is más, de amúgy meg ilyen kis szép és garanciális, úgyhogy nincs rajta rendszám. van egy picike sérülés itt a bal hátsó. Sérülés az gumi darabokat feldobálja oda. És oda is? Aha. És ahogy látod, rá is van. Rajta van a rallis védő, igen. Tehát, hogy azért tök jó, mert M2-vel sem mentünk, Competition-nel sem mentünk, és így egyből jött egy tuningolt Competition. Ráadásul ezen a nagy fék van, mert most a Competition ez már lehet kapni ezt a hatogattyú sportfék szettet. És nézem, hogy valami olyan diffúzor van elő karbonból, ha jól látom. Az is M-perfect. Igen, az még segít majd a rázóköveken. Csabi, te azért gondolom mentél azért ilyen, vagy hát M2 Competition nem mentem. Mesélj egy kicsit erről, mielőtt megyünk vele, vagy mentek vele gyorsan, hogy milyen autó ez, mert én nekem nagyon tetszik formavilágilag, mikor az utcán ez jön szembe, főleg a kék, az valami olyan brutálisan széles tud lenni, hogy én azt mindig csak így utána fordulok, hogy léci. Ugye az M2 és az M2 Competition az gyakorlatilag egymás nem különböző teljesítményszint, hanem az M2 Competition az lehet mondani már egy faceliftnek, mert az a követő modellje, tehát a sima M2 már megszűnt, most Competition-t lehet kapni már tavaly óta, vagy tavaly előtt? Mindegy, tavaly óta. Tavaly előtt, ja így már tavaly előtt. Igen, már tavaly előtt, mert most már 20 van. Gyakorlatilag nagyon sokat fejlődött az autó, mert ebben már az M3 M4 motorja van benne, tehát ebben már az a motor van egy az egyben, nem az M2-ben még egy teljesen más motor volt, csak az olajozás meg hűtési rendszere volt hasonló. Ebben már az van, lehet külön kapcsolgatni a gátlót, a kormányt, a gázpedál érzékenységet, stb. Tehát, hogy úgymond igazi MS modellé vált a Competition is, még gyorsabb lett, egy picit nehezebb is lett sajnos, pont az extra teljesítmény, hűtés, stb. Miatt. Szerintem a gyermekbetegségeit, amiből nem volt sok, de volt egy-két olyan apróság, amit azért lehetett még orvosolni, azt mind kiküszöbölték, úgyhogy szerintem az M2 Competition nagyon jó autó, és ár-érték arányban meg kifejezetten erős. Csodálatos volt a marketing duma, és milyen menni vele pályán, mert erre kérdeztem rá. Ja, miért nem ezt kérdezed? Az előbbi 5 percet kivágjuk majd. Ez külön a BMW rajongók megnézhetik feltöltve. Jó vele menni, a nagy különbség M3, M4 és M2 Competition között, hogy ennek rövidebb a tengelytávja. Ennek rövidebb a tengelytávja, ebből adódóan még inkább úgy viselkedik, mint egy Go-kart. Gyors kanyarokban az M3, M4 az stabilabb, ilyen kis trükkös kanyarokban az M2 az könnyebben fordul. Ez a lényegi különbség. Hátsó kerékhajtásból és ilyen lóerőből várhatunk-e bármi olyat, amit itt zavart kelthet ott az élmezőnyben? Ja, azt hittem máshol. Hogy? Azt hittem máshol. A rendszerben. De egyébként lesz zavar. Nem, én szerintem ugye a M3, M4 idejéhez próbálnám hasonlítani, igaz, hogy ez egy tuning volt, ugyanakkor azért gumikból nem a legjobbakkal van megáldva. És az eleje meg a hátulja más, amit igen, amit nem szerettek ezt a Tula is mondta, hogy ez most így sikerült. Tehát azért mondom, hogy teljesítmény szempontjából az a része most nem teljesen ideális, de egyébként se gondolnám, hogy abszolút időén lehet menni, azért attól messze van. Jó, akkor játsszuk le és nézzük meg, hogy mit tud ez a kis szörnyeteg, amit egyébként elég régóta várunk. Kicsorbult a olló, igen. Menjen a klímába, melege van, innen látom. A jó barátok. Én rendes vagyok.
hangja van. Nagyon. Meg a megmozdulás után már nagyon szépen elment. Gázelvételeknél ez is, hogy borzalmas hangokat tudnak venni. Szerintem az a része tetszeni fog Janinak, hogy játékos, tehát ez Igen? azért sok, igen. Jó, elhagyta a drónt. Nem, túl keveset tapad. Igen, neked lesz talán jó. Hátul valami kumpoló, akármi Ja, van rajta. ja. Mondjuk ide túl agresszíven akar befordulni szokásához szívemmel, hogy már a jobbost megrántotta. Hoppá. Jó, igen. Amikor az egyenesbe és keresztbe megyünk. Ez jót tesz az időnek című műsorunkat látják. Oda behaigálja már. Be! Most egyet türelmesebb volt. Második körbe itt egyet türelmesebb volt. Gondol a gázra és megy keresztbe. Első kör ideje 47,292 másodperc, az összidő 1 perc 29,945 másodperc. Ezredre azonos a nagy Civic Type-rel, tehát a 320 lovas Civic Type-rel, ezredre, ez a 292, és az úgy néz ki, hogy az M3 előtt van 1 tizeddel, Aha. és csak ugye ezáltal meg 3 tizeddel van a M4 Cabrio előtt, csak az M4 Coupé, ami jobb Igen. nála. Abból is az a tuning volt. Abból is nem? az a tuning volt, igen. Jó volt? Nem. Kedves János, jó volt, megverted vele M3-at, M4 Cabriót, M3-at 1 tizeddel, M4 Cabriót pedig 3-mal, és csak a tuningolt M4-ünk jobb nála, mondjuk az bőséggel, ezredre azonos egyébként a 320 lovas Type-rel. Hát a tuningolt M4-jel van egy közös pont. Hogy nem lehet vezetni. Hát, hogy ezt a Ja. gumit, tehát hogy vegyünk már egy normális gumit, tehát tényleg, ez sokkal jobb autó annál, mint amit most ment. Tehát ezek a keresztbeállások úgy próbáltam, hogy óvatosan. Tehát, hogy annyira erős, hogy a lehető leghülyébb pillanatokban egyszer csak elveszti a tapadást, egy bűvészkedel visszahoz egyenesbe. Hogy elvenni meg nem akartam, akkor meg el van az egész rontva, az egész egyenes. Úgyhogy annyival jobb ez a kocsi, mint amit most ki lehet belőle autózni. Mondjuk a kicsit biztos melegedett már a hátulja még pluszba, de teljesen rossz az egyensúlya. Tehát két különböző tapadás, az eleje egész jól megy oda, ahova Igen? kellene. A hátulja meg egy ideig tapad, aztán meg mint a kihúzták volna a szőnyeget, úgyhogy jó volt amúgy. Hát csak brutálisan erős. Tehát, Az jó. igen. Meg szép a hangja is. Kézzel váltottam. Igen. Jó rötyög meg minden, tök szép hangja van. Hát a rajtba így felváltottam a kettest, és így kormányoznék bele. Ja, még mindig forog a ratta a kerék, tehát hogy nem szabad kormányozni, keresztbe állok. Nem. Az, hogy az M3-at meg az M4-et megverte, az nagyon jó hír. Hát iszonyatosan erős. Az, hogy azért még mindig 6 tizedre van egy Giulia QV-tól, az meg Hát az csak a hátsó gumi. Az csak a hátsó gumi. Aha. Tehát, hogy ez így... Hát ez most 2 drifteltem komolyat az első körben, meg 3-at a másodikba. Tehát, hogy hát oda hátra úgy lapjával. Ja, abba bele is rögtünk a második Igen. körbe, hogy ott az egyenesbe is keresztül mész, igen. Brutálisan megy. Tehát, hogy így, és alulra is megy, ami egy tök jó dolog. Tehát ilyen haláldarabosan mozog. Igen. Folyamatosan korrigálgat.
pörgőt. Hát elmen mondjuk az átmenetelni, és már megúszhat az autó. Sávváltás. Szerintem sokkal nagyobb potenciál van benne, mint ami. Aha. Na, hagyjuk. Az első kör ideje 47,386 másodperc, az összidő 1 perc 29,199 másodperc. Na, ott rányomott egyet a gázra, egyből full keresztül. Ja. Ó! A második körben mi? Ott én ugye ott drifteltem Ja, a ott második. driftelted el? Igen. Most már ő is driftelt. Tehát 1/10-del nyertél te egy körön, és 7-tel ő a kettőn. Egy tizeddel nyert Jani az első körön, Aha. viszont összességében te meg 7/10-del nyerted meg a két kört. Tehát, hogy valahogy a második kör akkor az meg nagyon adhatta. Nyilván abban ő ugye hibázott egyet az egyenesben. Nem hibáztat, rádriftelt. Szerintem nekem a rajtomban sok maradt, Aha. mert ott Forgat alatt a kerék. igen, tehát a Smoky Burnout-ba kapcsolt, és nem pedig abba, hogy induljon el Nem abba, hogy rendesen. haladjunk, igen. Van olyan alfunkciója, hogy gumiégetés, és abba kapcsolt, és akkor nagyon sokáig el kellett vennem, és elindulni újra, és ott sok idő ott maradt, az egész biztos. Azt jó tudni, hogy ez az idő is elég lenne egy körön ahhoz, hogy az M3-nál jobb legyen, de akkor már csak ezredekkel, ha jól tudom. És pedig továbbra is, tehát az jó, amit a Jani mondott, abszolút sokat segített, hogy az eleje pedig én azt gondoltam, hogy az néz ki rosszabbul, hogy az nem fog úgy fordulni, de az eleje egész jól oda ment még ahova kellett, a hátulja volt tényleg nagyon csúszkálós, úgyhogy annyira kellett minden önkontroll, hogy valahogy gyorsítsak. Tök szuper, tök szuper. Ez egyébként nagyon érdekes, hogy ez most egy olyan tuning rajta, ami nem gondolom, hogy nehezebben vezethetővé tette. Tehát a teljesítménye tök jól adagolható. Igen. Tehát ugye általában a tuning autóknál azt látjuk, hogy azt a fajta szép, finoman adagolható linearitást elvesztik, ami gyárilag megvan, hanem hol van őrületes erő, hol semmi. Ebben viszont tök jól adagolható maradt, úgyhogy az tetszett benne, hát kár, hogy viszonylag alacsony tartományban tudtuk ezt kipróbálni. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Térjünk át az E92-re, amit te tudsz talán jobban, hogy mit kell róla tudni, és mi van benne. Közösen ugyanazokat az infokat hallottuk. De neked volt ilyen autó? Volt, igen. Volt, igen. Van időnk is hozzá. Ehhez képest az egy széria volt. Igen. Ugye ez E92 M3, 4 liter V8 szívó volt, és akkor erre jött rá egy kompresszor, ha jól tudom. És így 650 lóerős. Igen, és 6000-től 8400-ig igen, megy igen. jól. Ugye ez a szívó motor, ez nagyon sokat forgott még, 8002-8004-et, és úgy van a kompresszor is áttételezve, hogy még ott is tölt. segítsen. Tehát, hogy azt mondták, hogy 6000 alatt csak úgy megy, mint a széria ment annó. Tehát 6000 fölött kell használni, mert különben semmivel se jobb. Aha. Úgyhogy pörgetni kell a motort, ugye gyönyörű hangja van. Hát és hallani rajta, hogy érces, tehát hogy ez az ás motorhang, ez megvan benne. Igen. Valami elképesztő fék van hozzá. Ugye ez a StopTech Tuning Fék set, ez egy nagyon jó márka egyébként. Például az Alpina gyárilag egyébként ilyen StopTech-eket rak fel az autókra. Annyira jó termék. Itt is a gumi lesz egy kicsit szűk keresztmetszet, szintén a tulaj mondta, hogy most erre volt idő. Nem bánja, hogyha
rosszabb állapotba kapja vissza, mint amilyen volt. Ne emeld ezt ki, kérlek, mert tudom, hogy akkor az azért métert nem mentek egyenesen. De hát figyelj. Hát de most ha 6000-nél megjön az erő, mit csináljon? És vegye el? Hogy nem, én Váltsál bele. Jó, játsszuk le. Nézzük meg, hogy mit tudunk a L92-vel. Nem fog, hogy nem. Tanácstalanság. Igen, menjél. Figyelj, ha driftelek, bemelegíti jól a hátulját. Meglátjuk. Megpróbálok normálisan. Melegítsen vele mindkét pilóta majd. Igen. Meg a motort is nézd meg, hogy Én elég azzal meleg. nem mentem melegítőkört. Hát jó van. Na nézzük. Ő a hangja azért megjön a kompresszorra. Eddig kultúrált. Jó, hát mozolata. Mostanáig. Nem, kultúrált. Jó, eddig tartott. Igen, kultúráltan csúszik keresztbe. De még szerintem próbálja azt a szintet tartani, amikor még csak annyit csúszik, hogy jó lehet, nem? Nem, revidiálom a nézeteimet, nem tartja azt a szintet. Ó, visszaváltozott. Legyen már erő. Igen. Hát ez kultúráltan. A kultúráltság elmúlt, neked kell jól menned. Köszönöm. Én azt hittem, a sikáron is driftelve megy keresztbe, mert... Tényleg addig megy, amíg először meg nem csúszik. És akkor eldengel. Én is úgy szoktam, amikor először van nagy hiba, utána Jó, csak azért ezzel az autóval van esély rá, hogy mindketten megcsúsztok. Tehát, hogy legalább egyszer lássunk, hogy mit tudhat. Na. Jó, befele a sikámba. Befele a sikámba, érted? Be. Beleváltott a csúszásba, érted? Jó, és most hújtsuk vissza a gumit, köszönjük. János? Igen? Ha A tudtad, belső körideje 51,645 ezred másodperc, az összidő 1 perc 39,401 ezred másodperc. kifejezetten jó, hogy ezt hallhattuk, ezt az időt. 51, akkor csak egy ilyen 4 fél. Hát egy 3-4-jel ment lassabban. A négyet Két biztos. köröm meg 900. Nézzük akkor, hogy mik vannak vele egy időben. Te vicces. Csak a poén kedvéért? Mi van 51-ben? 51, a driftelve 51. Mennyi? 51 mennyi? 6-4-5. Beszartok. 187. idő. Veloster Turbo. Kia Ceed GT. Ez 200 Meg volt. Nissan Primera GT. Hoppá. A régi oldtimer, tudod. Jó, hogy visszaértél, köszönjük. Nem baj, ha hűl egy picit szerintem. Nem. Annyi a kérdésem, hogy tapsoltak-e visszafele a nézők? Nem. Nem? Nem, volt. úgyhogy elrontottam valamit. Nem volt A elég két kereszt. kört? Igen. Mikor engedted el az első megcsúszásnál? Hát ebbe csak megcsúszol vagy, szóval ebbe nem tapadsz. Aha. Úgyhogy pedig nem kell hozzá eljutni 6000 fölé, hogy forogjon alatta a kerék. Hát hátul a hosszú egyenesbe majdnem féktávig forog alatta. Meg kéne nézni, hogy egyébként a kocsi mennyi kilométert ment a 950 méteren. Igen. Úgyhogy, de tök jó, tényleg Majd adagolható. visszanézzük a sebességedatot a telemetri adathoz képest. Igen. Adagolható a gáz, tényleg fönt még jobban megy, nagyon feelinges, tehát nyugodtan lehet vele, kiszámítható, tök király. Kiszámítható, mehetek íveken, mert te nem voltál hajlandó. Azért gurultam egy lassabb kört, hogy ne csúszon nagyon-nagyon. János, Rendes srác. nagyon, a haverod nagyon jó fej. Jó utat. Ugye? Meleg van. Meleg mi? Nem megy benne a klíma. Ajjaj.
Nem bírta volna el a 650 ló? Nem, Ja, az ne fulladjon bele. Ja. Érzem én. Elvette volna a nyomatékot, hogyha megy a klíma, szerintem is. Úgyhogy tök jó. Ez a fék egyébként úgy kell erre az autóra. Hát mert úgy mész vele, hogy... De ezzel viszont tök jó megáll. Tehát emlékszem a régiben, hogy milyen volt az érzés. Ezzel sokkal jobban működik. Ebből is jó kör lesz, már most látom. Nem, kultúr, nem ad gázt. Még. Maradjon ez így 1 perc 20-ig. Azért kár értem, olyan gyönyörűen lehet vele kicsit csúszni. Hát én értem, csak hogy arról szólna, hogy legalább megpróbálunk vele időre menni. Megpróbáltam. Ja, megpróbáltuk, ja, értelek. Csak nem lehet. Nem. Ajjajjajjaj. Látod, hogy csúszik? Látom. Veszélyes. Veszi ezt a hülyét. De nézd meg, ő még vissza tudja ilyenkor is fogni magát, látod? Kultúrfiú. Azt bele kellett egyet variálni. Hát ott azért challenge ez a lassító. De hogy még a jobbba húzott bele Igen. egy pluszt, mintha nem találta volna elsőre az ívet. Nem, ott pont megjön az ereje, hogyha Ja, és akkor gázon lehet, hogy az még maradsz, akkor... belerondított neki. Egyenesben meg úgy elindul, mint a Hát gondolom, hogy borzalom. ott hátba rúgnak. Igen. Meg kell dicsérnem Jánost. Nem, úgy tűnik kultúrát, ami Az szerint. első kör ideje 50,603 másodperc, az összköridő 1 perc 34,759 másodperc. Igazából nem tudott annyival jobbat menni azzal, hogy visszafogta magát. Tehát, vagy fordítva, te nem mentél annyival szarabbat ahhoz képest, hogy végigkörzöztél, mert ugye Na, egy látod? másodperc van egy körön. Hát az Jó, igazán a 2 körön már 5. ott egy picit becsúszott. Ott picit több. De azért megdöbbent, hogy az M2 mennyivel gyorsabb volt. Hát, mert nem tudjátok levinni ezt az erőt a talajra. Nem, azért az jobban fordult. Meg igen, túl erős. Tehát sokkal gyengébb a tapadásunk. Gyengébb a gumi, sokkal erősebb a kocsi. Igen, meg nehezebb. 1 másodpercet tudtál faragni Csabi idejéből egy körön, és 5-öt a 2 körön, mert azért második körben valószínűleg több volt a baj. Büszke vagyok rá, hogy a megcsúszás után is hajlandó voltál kultúráltan menni. Ott is volt. De hogy igazániból ez egy 50,600, tehát hogy egyáltalán nem lehet levinni az erejét a talajra. Hát igazából, ha még egyszer lehetne menni, tudnék még egy kicsit óvatosabban menni, csak ugye az első körben ott tapasztaltam ki, hogy mi az a gázállás, amikor még tudsz kanyarodni, és 10%. igen, kb. Azt Azt néztem. a rajt után végigforgott a kerék, Igen. tehát hogy egy idő után elvettem, hogy legalább betaláljak az első sikánba. Azt néztem, hogy az új kör kezdeténél, minthogyha a sikán belehúzásánál kellett volna egyet javítani. Az első autó, amivel keresztbe mentem át a kis sikánon, már ott is elúszott. Tehát, hogy elúszott ebbe, abból ebbe a csúszásba, és úgy mentem be a... Tehát, hogy valahogy áttaláltam csúszásba 2 bólya között. Jó, ezt így hallgatom. Ugye? Tehát, hogy igen, tehát, hogy annyira erős, hogy ott is végig úszott, és ugye az negyedik, tehát negyedikben még gyakorlatilag... Vadonatúj slickeket kérünk rá, nagyjából, nem? Tehát, Akkor lágy a futómű igen. egy picit. igen. Az M2 Competition-nel Jani rajtol egy egészen kicsivel jobban, majd 2,554 ezred másodperc alatt el is éri a 60-as tempót. Érdekes módon a váltás után az autó picit megtorpan alatta. A maximális sebességünket Csabi éri el 132,58 km/órával a hosszú egyenes végén. Gyakorlatilag minden más értéket is Csabi tart, mivel ahogy a telemetria is mutatja, Jani picit elengedi a második kört. Csabi összességében kiegyensúlyozottabb köröket megy. Érdekes érték, hogy a maximális gyorsuláskor az autó majdnem 2G-vel nyomja az ülésbe a pilótáinkat.
Az M3-assal Csabi rajtól picivel jobban, viszont az M2-nél lassabban, 2,775 ezred másodperc alatt érje el a 60-as tempót, így hát rögtön láthatjuk, hogy a tuning nem biztos, hogy jó irányba mozdította el az autót. Janinak nagyon nem sikerül az első pár kanyar, közel 10 km/h-val lassabban dolgozik, mint Csabi. Később viszont begyorsul, övi a maximális sebesség is 123,71 km/h-val, ami láthatóan szintén lassabb, mint az M2 esetében. A maximális gyorsulási erő itt csak, és idézőjelben csak 1,35 G, a kanyarsebesség viszont végig 1 G alatt van, ami mutatja, hogy a gumi már nem volt elég ehhez az erőhöz. Srácok, megpróbáltuk, ez sült ki a mai napból, kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, mindenhol ott vagyunk, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.